Bocsánat attól, aki egy ránézésre felismerte, de ez egy Porsche 944 Turbo Cabrio, aminek az az érdekessége, hogy csak 561 darabot csináltak belőle. Ráadásul ez egy Strosek tuning, amiből meg csak 2 csinált a Strosek. A klasszikus Porsche-sok nem tartják ezt egy igazi Porsche-nak, mert nem léghűtéses, meg elő van a motor, meg mindenféle furcsaságai vannak, de volt egy korszak, amikor gyártottak ilyen ormotoros autókat, 924-et, 944-et, 968-at. Van, aki ezeket szereti, ugye nyilván kinek a pap, kinek a papné. Nekünk az volt az a feladatunk tulajdonképpen, hogy optikailag hozzuk rendbe ezt az autót. Ez egy jó nehéz feladat, mert vannak bizonyos elemek, amiket nem tudunk megmenteni, tehát azokat muszáj újra fényezni, a gépháztető le is van róla véve, meg a lökhárító például. Ezt az oldalát, ezt egész szépen meg tudtuk csinálni a restore eljárással. A csomagtérajtó az határeset, mert nem derült ki róla még, hogy fényezni kell, vagy azt is meg tudjuk csinálni, de a végeredmény az mindenképpen az lesz, hogy szép lesz.